Üdvözlök mindenkit, most az eStudy Group egy vadonatúj fejlesztését fogom bemutatni. Itt az alkalmazás helyett választhatunk mostantól feladatsort is, amelyet elnevezhetünk, kategóriába sorolhatjuk, ha szeretnénk, és hogyha zártá tesszük, akkor egy külön linket kapunk, amelyet csak az találhat meg, akinek azt mi megmondjuk. Természetesen lehet publikussá is tenni a feladatsort, de nem szükséges. Feladatsor következőképpen működik. Tegyük fel, hogy szeretnénk mondjuk egy puzzle játékot készíteni villámgyorsan. Akkor a puzzle-ra kattintunk. Megmondom, hogy 2x2, 3x3 vagy 4x4 legyen mondjuk 3x3. Azt is meg tudom adni, hogy hány másodpercig dolgozhatnak rajta a diákok. Akkor kiválasztom a képet. Feltöltöm, és már készen is van. Ez egy kicsi kép volt, ezért ilyen csúnya lett. Elmentem, és ugye a linkre kattintva itt van rögtön az a puzzle feladat, és játszhatnak vele a diákok. Amennyiben nem csak egy puzzle szeretnénk, hanem bármilyen feladatot, mondjuk egy akasztófa, hosszfolt, szókereső, vagy a 15 feladat típusból bármelyiket, azt is megtehetjük. Ezeket vegyesen, vagy akár homogén módon feladatsorba rendezhetjük, és a megadott linken villámgyorsan hozzáférhetővé tudjuk tenni a diákok számára. Azt gondolom, hogy ez egy valóban érdekes és izgalmas fejlesztés. Találkozzunk minél többször az eStudyGroup.com oldalán.